Nem ez. Ez a a két nap hősei, akik szórakoztatták, izgalmat okoztak, sikerélményt okoztak önöknek két napon keresztül, a fogathajtó, kettes, a négyes fogatok, a díjugrató, akik aztán kombinált versenyben is a ringbe szálltak, illetve pályára szálltak. És ne feledkezzünk el az utolsó bemutató számról. Innen is gratulálunk a kvadosoknak, a lóerő, a motor hajtotta a lóerők profi birtokosainak. Búcsúznak önöktől a fogathajtók, búcsúznak önöktől a díjugrató, valamennyiünknek további sikereket kívánok, bár lassan már az évad vége van, de lesznek fedeles versenyek a télen, és lesznek fogathajtó versenyek jövőre is, és én azt gondolom, hogy oda a domboldalba az ötös mögé egy vonalat fognak majd húzni a szervezők 2013-ban. Természetesen, ha az anyagi lehetőség lesz, és a támogatók is úgy gondolják, a szervezők is úgy gondolják, hogy érdemes 6. alkalommal is megrendezni a gyergyói lovasnapokat, találkozzunk mindannyiukkal, hozzá kell a szomszédaikat, hozzá kell a barátaikat, a család minden tagját, hiszen jövőre is egészen biztos, hogy sok gyönyörű lovat, sok eredményes versenyt, érdekes produkciókat, és minden olyan dolgot láthatnak, ami a lovaslapok kelléke és elengedhetetlen jelenléte. Búcsúznak önöktől tehát a fogatok, és ha Johann Strauss muzsikája majd befejeződik, ha befejeződik, maradunk még Johann Straussnál, hiszen Johann Strauss műve a Radetzky Mars, a Radetzky induló is, ami a lovasz rendezvények vastagra ingerlő muzsikája. A négyes fogathajtók nagyon profik, hiszen tudják, hogy kell látvány csiholni. Soha nem csinálták ezt még így együtt. Most találták ki, hogy 4 fogat egymás mellett, 4 négyes fogat. Libabőr az emberek karján. Vörösek a tenyerek, 4 fehér tenyér ma Gyergyószent Miklóson. És ugyanezt teszik, ugyanilyen gyönyörű, elegáns, azokban a kínugratók, a lovasok, látom a napsütés, és ez a csodálatos kavalkád. Fegyelmezetten a négyes vonatok. Hát kérem, remélem, hogy a videósok, a fotósok megörökítik ezt a jelenetet. Tudjuk, a nap rendben van, hát un spettacolo splendido, felicitări organizatorilor, felicitări concurenților, mulțumim spectatorilor pentru prezență. La revedere anul următor! Ha ha ha!
Kérjük a bejáratot szabadon hagyni. Kérjük a szervezőket, a pályaszolgálatot, hogy szíveskedjenek a pályára hozni. Igen, tehát amiután a fogatok elhagyták a pályát, kérjük a tombola nyereményeket, tombola tárgyakat behozni a pályára. Kedves közönséget arra biztatom, hogy vegyék elő a sok száz megvásárolt tombola sorsjegyüket. Remélem mindenki regisztrálta, hogy milyen tombola sorsjegye van. Közben csodálják még meg a négyes fogatok vágtáját. Köszönjük szépen Levente a stúdióban a muzsikát.